A talajmonolit tárnak az egyik talán legérdekesebb és legizgalmasabb része ez az úgynevezett transzekt, aminek tulajdonképpen egy Kárpát-medencei talajtoposzekvencia, vagy talajkaténa, úgy is szoktuk hívni a talajtanban, tehát amikor a domborzati helyzet függvényében haladunk, egyre feljebb vagy egyre lejjebb, és elméletileg a tengerszint feletti magasság lesz az, ami a talaj tulajdonságokat magyarázza, akkor ilyen típusos talajsorok jönnek létre. Ezt a típusos talajsort tulajdonképpen úgy raktuk össze, hogy indul a podzoloktól, az a szomszéd állvány, bár azt hozzá kell, hogy tegyem, hogy ugye Magyarországon podzol nincs, de a Kárpát-medencében, Erdélyben, Szlovákiában, Felvidéken bőven vannak szép podzoljaink, úgyhogy tényleg valósan indulhatunk egy szép kárpáti podzoltól, sőt, hogy az erdélyi szigethegységben, Biharban is vannak nagyon szép podzolok, úgyhogy haladjunk innen. Tehát innen indulnánk, a tűlevelő erdők, fenyvezzóna, megvannak a podzolok. Belépünk az ország területére. Az ország területének tulajdonképpen a legpodzolosodóbb foltja, ugye a nyugati határszél, ami szintén nem lenne podzolos, ha nem kapna ilyen fillites talajképző kőzetet, amikor is, ha közelebbről megnézzük, olyan kvarcos ásvány darabkákra hullik szét ez az egész, amely nem pufferol, nagyon gyorsan savanyodik, és így a tetején a podzolosodás beindul, és ez a jellegzetes szürkés, alul meg narancssárgás szín árnyalat, ez így rögtön látható. De ami szintén a magasabb hegyvidékekre jellemző, a kőzethatású talajok, sekély talajok, ahol nyilván a domborzat miatt még ugye nagy lejtés van, tehát a képződő talajnak a jelentős része lehordódik, és a lehordódott talajhelyén képződik valami új, és ennek a kettőnek az egyensúlya hozza létre ezeket az erodált felszíneket, ahol ilyen gyengén humuszosodó, inkább az aprózódáson átment, enyhemálláson átment, és a humuszosodás által dominált talajképződményünk van, amely, hogyha viszonylag stabilabb felszínre megy, akkor ez az aprózódási felszín ez egyre inkább mélyül. Itt látható, hogy ezen a magyar décsei szelvényen, ez ugye Erdélyből való, egy gyakorlatilag még idáig szálkőzet van, amit itt szépen lecsiszoltunk. Itt, ez pedig a vereckei hágóból van, pontosan Kárpát aljáról. Itt még az egyméteres mélységben is már kőzettörmelék található, de ez a kőzettörmelék, ugye ez a kárpáti slír, ezen még mindig, vagy ezen belül már jelentős mennyiségű aprózódott kőzetanyag van. Ezek, és közben nagyon szép szerkezetek kezd kialakulni, kicsit kihasasodik itt a teteje, meg is barnul a tetejéhez képest, tehát egy szép cambisol, ugye cambiare változás, a latinból jött ugye a nemzetközi nevezéktanból a neve, tehát ők azok a fiatal, éppen a talajosodás útjára lépett, az erdő talajképződés irányába hajló szelvények. Aztán olyan területeken, ahol már kialakulnak a szép barna erdőtalajaink, mint például ez a kettő, itt van egy szép pseudoglejes barna erdőtalaj, ugye azokon a magasabb agyagtartalmú vagy agyagtartalmat eredményező máló kőzeteken, ott megjelennek ezek a még magasabb nedvességtartalom, magasabb csapadékmennyiség hatására a pseudoglejes foltok, itt ezen a folton nagyon szépen látszik, aztán a típusos agyagbemosódásos barna erdőtalaj, ami jellemzi ezt az egész területet. A másik vége, ugye magasságról beszéltünk arról, hogy itt még a magasabb területeken erősen máló vereckei hágó, itt is kambiszólók vannak, illetve ahogy haladunk lefelé az Alföld irányába, itt már olyan szelvények vannak, amelyek mállottak, agyagosodtak, de rajtuk még egy intenzív agyagbemosódás, mint ugye itt ennél a talajnál még nem valósult meg. Ezek az úgynevezett barna földek, Ramanféle barna erdőtalajok, de ők is tulajdonképpen itt egy picit rokonságban vannak egymással, ők a kambiszólók, a fiatal, nem annyira fejlett talajok. Tudjuk, hogy ugye a fejlettség az részben függ az időtől, részben pedig attól, hogy a talajképző tényezők milyen intenzitással hatnak rá, tehát egy csapadékosabb területen gyorsabban megy,
kevésbé csapadékos területen lassabban megy, tehát ugyanazon a területen kevesebb csapadékot kapott fiatalabb talajok vannak idézőjelben, vagy kevésbé fejlett talajok vannak, miközben koruk lehet ugyanakkora. És aztán itt látjuk, hogy ez itt a barna világ, a barna ország, ez a csapadék többlettel jellemzett nyugati országrész, plusz ugye a hegyvidékek, dombvidékek területe. És aztán itt kezdődik egy kis váltás, úgyhogy a tetejét nézzük ezeknek a szelvényeknek, látjuk, hogy a barnából átmegyünk szép feketébe. Ez nagyon szép, és a barna se hirtelen tűnik el. Itt látszik, hogy itt ennek a szelvénynek az alján még itt van a barna. Ez egy úgynevezett átmeneti típus, a Csernozion barna erdőtalaj, ahol megvan a barna erdőtalaj képződés, de ez a szelvény egyébként a Mátra lábáról, Hortról származik. Fönt viszont már ugye nyúlik be az alföldi területekre, intenzív humuszosodás, szerves anyagfelhalmozódás, és már van egy jó fél méternyi humuszos ászintünk, ami belenyúlik egy szép barna agyagos repedező bészintbe, tehát egy átmeneti típusról van szó. És akkor folytatjuk tovább, ez egy gyönyörű nádudvari löszönképződött mély, vagy közepesen mély csernozion talaj, ami ugye lehet még mélyebb, mint például ez a darab, ez már TP-ről való, itt már 80-90 centi, ennél mélyebbet Magyarországon nem nagyon találunk, már ez egyenletesen humuszos ászint, utána elkezd világosodni, ami ugye csernozionoknak a jellemzője. Ahogy egyre megyünk mélyebbre, már látjuk azt, hogy ezek már a felszíni süllyedékek, vagy a mélyfekvésű területek, ahol a talajvíz már kezd belelógni a szelvény lábába, és itt már egy szép, megindul a lejesedés a szelvény alsó részébe, fölülről olyan, mintha egy csernozion lenne, de 70-80 centiben már itt van, ez egy réti csernozion talaj, ami megint csak egy átmenetet jelent. Aztán persze a csernoziomok attól függ, hogy hol vagyunk, nagyon sok esetben ugye sekélyé válhatnak, ugye ez például Jánoshalma, a Kiskunság déli peremterületei, ugye ez már nem homok, hanem erős lösz, nagyon magas karbonáttartalommal, és kicsit dimbes, dombos a táj, már nagyon reliefes, megnő legalább 10-15-20 méterre az általános relief, ami azt jelenti, hogy itt már beindul az erózió, tehát megint sekély szelvényünk van, és a felsőhez közel pedig megjelenik egy, ugye a csernozionokat is követő, meg az alföldre úgy általában jellemző méz felhalmozódási szint, ami különösen akkor jelenik meg erősen, hogyha a talajvíz hozza, mert egyébként ugye az alföldnek a csernozion talajai alatt van méz, idéglenesen lehordva, meg utána felvive, de nagy mennyiségben nem jelenik meg, csak akkor, hogyha a talajvíz közel jár a felszínhez. Aztán, ha egyre mélyebbre megyünk, változik, elér hozzánk már a kapilláris zóna jelentős része, és hogyha sós vizek vannak, akkor megjelenik itt van egy olyan szelvényünk, ami egy szép sómentes feltalaj, majd itt egy sófelhalmozódási szint, majd itt egy karbonát felhalmozódási szint, tehát majdnem egy mészlepedékes csernozium lehetne, de ide már belenyúlik az a sófelhalmozódási szint, ami a szikes területeknek a jellemzője, és akkor tovább menve ugye két gyönyörű, vagy egy gyönyörű szolonyát jellemezvén ugye azokat a területeket, ahol a kapilláris zóna már a tetőt éri el, tehát a sófelhalmozódás a termőréteget is eléri, és akkor itt lehetnek szoloncsákok, szolonyecek, attól függően, hogy hol vagyunk. A glejesedés még inkább halad felfelé, még mélyebbre kerülünk, tehát itt már gyakorlatilag a talajvíz gyakran járja a felszínt, látható itt ezeken a gyönyörű szürkés, vöröses szín kavalkádokon. Ez egy pápai szelvény, nagyon szép öntés terület, ahol a kavicsra, rá a homok, rá a szép májok fizikai féleségű anyag, és olyan mennyiségű méz halmozódik itt fel, elsősorban amiatt, hogy itt a durva részecskék vízemelő képessége nem oly nagy, tehát a kapilláris vízemelés kicsi, ezért az általános talajvíz mozgás is viszonylag kis területet vesz igénybe, 20-30-40 centiben ingadozik, és ez lesz az, ahol nagy mennyiségű meszet is fel tud halmozódni. Olyan mészpadok vannak ott, hogy
nyáron ásni is nagyon nehezen lehet vele. Aztán itt van egy dráva öntéstalaj, ahol lehet látni ezeket a homokos rétegeket, viszonylag finomodik a felszín, ez egy humuszos öntés, nagyon jó mezőgazdasági talaj, de ez már a legmélyebb, vagy viszonylag megint ugye mély átéri területeket jellemzi. Aztán az átéri területek mögött vannak ezek a láposodó talajaink, lápos réti talajunk, ez a bodrok közből származik, itt sok minden látszik egyébként, a felszíni tektonika is látszik, hogy ott a nyírségnek a bezökkent homokjára rápakolódott a Tiszának a több rétegű anyaga, és réti talajok sora képződött egymáson, amelynek a tetején, hogyha mélyfekvésű területekről van szó, még a láposodás nyomai is megvan, ugye hosszú ideig megvolt, csak tudjuk, hogy a bodrok köz jelentős részét hihetetlen mértékben lecsapolták, meg a szomszédos rétköz területét is. Hogyha megyünk lefelé, akkor itt vannak a lápjaink, nagyon sokféle láp, ugye Magyarországon vannak tőzegmohalápok is, ezek mind reliktumok, ugye a kelemérii mohostavak, egerbaktai nyírségben van egy-kettő, Zalában, Vasban, meg vannak ugye a síkláp talajok, amelyek a jellemző helyei, ugye bárhol a régi nagy lápvidékeknek a nagy kiterjedésű lápjai, a Hanság, a Fejér megyei Sárét, a Bodrog köz, Rét köz, Kis Sárét, Nagy Sárét, tehát lehetne sorolni Ecsedi láp, Szatmárberegi síknak a lápjai, amiben például itt van, ez egy szép nagy ecsedi szelvény, ahol az eredeti láp lecsapolása után, itt látszik ez a szürkés agyagos fekű, ezen állt gyakorlatilag a lápnak az anyaga. Érdekes, hogy fölül van a szürke, alul van a vörös. Ugye egy réti talaj pont fordítottat eredményezne, mert ott alul áll a vízben, és onnan jön a kapilláris víznemelés, ami beleszalad az oxidált zónába, és ott kivárik a vas, és itt lesz ugye a vas felhalmozódás. Itt látszik az, hogy ez egy lábfekű volt, ami gyakran vízben állt, fölülről jött a víz, és ameddig beszivárgott, szépen elszürkítette az egészet, tetején ott volt a szerves anyag, amelynek jelentős része mára már eloxidálódott, eltűnt, ez ma egy lecsapolt magas kaszálórétes, magasfűvű kaszálórét tulajdonképpen. És akkor egy kicsit ma feljebb megyünk, akkor ezek már nem láposodnak, újra megjelenik a réties hatás, gyönyörű, glejes foltosság található ezen a helyőmenti szelvényen, egy másik szép réti talaj, ami közben, ugye itt már látszik, hogy itt még glejes foltok, vaskelhalmozódási foltok vannak mindenfelé, itt viszont már csak a mélyben, tehát újra emelkedünk ki a magasabb térszínek felé, kúszunk ki a vízhatásból, még van egy kis mészfelhalmozódás itt az egésznek a telején, ami mutatja, hogy még közel vagyunk a talajvízhez, de itt már a glejesedés jelenségét sem találjuk meg, és akkor újra elérhetünk majd egy szép csernozium irányába, de ez már az Alföldön belüli változatosság, amit itt a végén, ezen a részén leírtunk. Ez az a folyamatsor, ami úgy a Kárpát-medencének és azon belül a Kis-Magyarországnak a talajtani változatosságát leírja.